Köszöntöm Önöket, M. Kovács Ágnes vagyok. A Getworth Podcast következő epizódjában Dincsér Andreával fogunk beszélgetni a női vezetői létről, mert azt gondolom, hogy ezt nem elég egyszer-kétszer körbejárni, bár nagyon sok helyen lehet mostanában erről hallani. Andreáról azt kell tudni, hogy az MVÜK, a Magyar Vállalatvezetők üzleti közösségének, a női vezetői klubjának a vezetője. Igen, kicsit sok a vezető. Az nem baj, hiszen erről beszélgetünk most. Igen. Miben más egy női vezető szerinted, mint egy férfi? Van egyáltalán bármiféle különbség? Hát először is szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, és nagyon köszönöm a meghívást, Ági, hogy itt lehetek. Ez azért nagyon érdekes kérdés, mert ugye készítettünk mi egy piacfelmérést, és ott is volt ilyen kérdésünk, és abszolút hozták a válaszadóink, szenior vezetők válaszoltak egyébként a piackutatásra, 2/3 arányban nők, 1/3 arányban férfiak, és 221 szenior vezető válaszolt az online kérdőívünkre, és abszolút hozták a sztereotipikus gondolkodást. És ezt most így behoznám, de szerintem sokunk fejében ez él a férfi meg a női vezetőkről. Ugye az jött ki a vélemények alapján, hogy a férfiak gyorsan és érzelemmentesen döntenek, a nők meg sokkal inkább humánfókuszúan és részletekre fókuszálva. Szerinted is így van egyébként? Szerintem nem így van. Én találkoztam olyan női vezetővel is, aki gyorsan és érzelemmentesen dönt, mint ahogy egészen empatikus férfi vezetővel is. Én nem gondolom, hogy nincsen mind a kettőre példa mind a két oldalon. Ezek ugye sztereotípiák, amik nagyon jól működnek a hétköznapokban, és fontosak a sztereotípiák, hiszen az alapfunkciójuk az, hogy védjenek minket valamelyest, ugye a külvilágtól, egyfajta biztonságot adnak nekünk, de hogy azért ennél sokkal komplexebb a kép a női, meg a férfi oldalon is. Én hiszem azt, hogy inkább vezetőkről kell beszélni, és azt kell megnézni, hogy az adott vezető a készségei, a tudása, a képességei alapján az alkalmas-e a vezetői pozícióra, vagy sem. Egyébként Füredi Julinak olvastam nemrégen a könyvét, amiben azt írja, hogy az legyen vezető, aki szeret emberekkel foglalkozni. Ha nem szeretsz emberekkel beszélgetni, nem szeretsz emberekkel foglalkozni, akkor ne legyél vezető. Ez az alap egy vezetőnél, és utána nyilván ehhez minden egyéb készség, képesség, tudás, karizma hozzáadódik jó esetben. Neked is van egy céged, te is cégvezető vagy. Igen. Szerinted te jó cégvezető vagy? Mik a visszajelzések? Ugye én multinacionális cégnél szocializálódtam, én onnan nőttem ki, illetve ott nőttem föl, 23 évig multi környezetben dolgoztam, és erre hogy én ott mit tanultam, meg hogyan fejlődtem, hogyan léptem előre ugye a szervezeti piramisban. Egy nagyon érdekes, meg hogy hogyan fejlődik ott az ember, egy nagyon érdekes mondást kaptam én az egyik kolléganőmtől, még annó állást keresett, és elment egy fejvadászhoz, de az egyik olyan cégnél, ahol én is dolgoztam, és azt mondta neki a fejvadász, hogy ez egy Big Four cég volt, hogy aki Big Four cégnél dolgozik, az olyan referencia, mintha egy katona megjárta Vietnámot. És ugye mi voltunk az első ilyen generáció a rendszerváltás után, aki előtt kinyílt a világ, és bejöttek a multinacionális cégek, és elkezdhettünk ott dolgozni, nemzetközi környezetben, hát ez akkora szó volt nekünk. Tehát, hogy ott tanultunk egy olyan munkakultúrát, nyilván amikor a HRS ugye fölvette ugye az embereket, nyilván azt kereste, azt a fajta személyiséget, aki illeszkedik ebbe a munkakultúrába, meg a multinacionális környezetben. Én a Price Waterhouse-nál kezdtem a múlt évezredben, nagyon durva kimondani, marketingasszisztensként kezdtem, semmi közöm nem volt a marketinghez, akkor volt egy könnyipari mérnöki diplomám, meg egy külker diplomám, egyiket se csináltam sosem, meg 2 nyelvvizsgám, és így kerültem a marketingosztályra, egyébként teljesen véletlenül.
nincsenek véletlenek, úgyhogy ezt vissza is szívom, hogy teljesen véletlenül. Azt tudtam, hogy nem szerettem egyik diplomámat se, egyik szakmában sem akartam dolgozni, és a Pesti Estet, emlékszel biztos persze, a Pesti Estre. Persze. Pesti Estet olvasgattam nyáron a teraszon, és volt egy ilyen keretes hirdetés benne, hogy ugye akkor jöttek be nyilván a nagy irodákkal, jöttek be a faxok, a nyomtatók, meg akkor tanultuk ugye a számítógépeket is, és hogy azt ajánlotta egy iskola, hogy megtanítanak 10 ujjal gépelni, megtanítják az összes ilyen irodai kütyüt használni. Hát úgy voltam, hogy hasznos tudás, menjünk el. Ja, és még az is ott volt a hirdetés végén, hogy ki is közvetítenek. És akkor elmentem ebbe a suliba, jelentkeztem, és azt hiszem talán 2 voltunk olyanok, akik diplomások voltak több nyelvtudással, és hát nyilván amikor elvégeztük, azt hiszem ez egy 3-4 hónapos tanfolyam volt, és levizsgáztunk, akkor hát minket úgy vittek rögtön így a nagy cégekhez, és így kerültem interjúra a Pricewaterhouse-hoz, és oda is a marketing osztályra aztán előbb-utóbb bekerültem, és hát ott kezdtem el multinacionális környezetben dolgozni, és megérteni azt, hogy ez a világ hogy működik, hogy itt milyen elvárások vannak, hogy itt milyen munkakultúra dívik, hogy itt milyen emberi kapcsolódások tudnak kialakulni. Én nagyon beleszerettem ebben a világba, akkor teljesen. Ugye én munkás családból származom, első generációs diplomás vagyok, és nekem ez egy ilyen párhuzamos univerzum volt, és nagyon-nagyon szerettem én ezt a kultúrát. Teljesen beleszerelmesedtem. Volt neked női főnököd? Nekem női főnököm volt. Az első főnököm, dr. Nádor Éva, és egy kicsit a mentorom is volt. Kicsit segített abban, hogy a külvárosi munkás családból származó ifjú értelmiségi be tudjon illeszkedni ebbe a multinacionális környezetbe. Én nagyon hálás vagyok neki azóta is. És utána ugyan voltak férfi főnökeim is, nagyon fontosak, és nagyon meghatározóak a pályafutásomban. Amikor átmentem a konkurenciához, a KPMG-hez dolgozni, már mint magyar marketing, a magyar irodának a marketingvezetőjeként, ott is egy női főnök volt az, aki engem oda fölvett, ő egy svájci hölgy volt, Katrin Seppi, és neki is elképesztően hálás vagyok, mert az utána következő pályafutásomat ő határozta meg. Nem is az, hogy meghatározta, hanem olyan irányba terelt mindig, hogy tudjak előre lépni. Ő tudta, hogy ő nyugdíjba szeretne menni, először átadta nekem a magyar irodát, aztán kiküldött nemzetközi gyakorlatot szerezni Londonban, kint dolgoztam majdnem 2 évet Londonban, babát szülni jöttem haza, és akkor így megvolt a nemzetközi tapasztalatom, és akkor ő a regionális marketingigazgatói pozícióból is vissza akart vonulni, akkor 18 ország volt, azt hiszem, a közép-kelet-európai régió, és aztán jött hozzá még egy, és aztán átvettem a közép-kelet-európai régiót tőle. Tehát, hogy ő így kinevelt az utódjának. De ő egy külföldi svájci hölgy volt. Így van, igen. Van különbség? Volt különbség a magyar női vezetők és a külföldiek között? Multi környezetben én nem éreztem olyan nagyon ezt a különbséget. Tehát, hogy ott én azt gondolom, hogy egyrészt valószínűleg a HR kiválasztási folyamat is olyan volt, hogy hasonló kritériumokkal kerültek vezetői pozícióba emberek. Én itt így visszagondolva a saját vezetőimre nem nagyon láttam különbséget. Talán amikor aztán regionális vezető lettem, és ott ugye már brit főnököm volt, na ott azért igen. Tehát ott azért láttam az elképesztő távolságtartást, volt egy ilyen, ezt így szoktam mesélni a volt főnökömről, hogy hát eléggé önállóan dolgoztunk, mint egy ilyen belső kis ügynökség, úgy dolgoztunk itt a régióban, a 19 országgal, és hát így 2-3 havonta idejött, beszélgettünk egyet, hogy éppen mi van, nyilván közben is tartottuk a kapcsolatot, de akkor úgy átnéztük a dolgainkat, és akkor ő elrepült.
És akkor beléptem a tárgyalóba, ez a kép annyira megvan előttem, és ilyen 8 fős tárgyaló volt, hogy 3-3 szék az oldal két oldalán, és a két végén egy-egy szék. És ő a végén ült, és mellette levő székre letette a laptop táskáját, amellett levő székre a bőröngyét, oda a másik oldalra a zakóját, ide a kabátját, tehát hogy még véletlenül se tudjál 5 lépésnél közelebb kerülni hozzá. Szóval ez egy ilyen, de hogy ez inkább szerintem abból adódott, hogy ő egy brit könyvvizsgáló, tehát ő egy zárkózottabb típusú ember volt. De viszont az előző kérdésedre rájöttem, nem válaszoltam, mert azt kérdezted, hogy milyen vezető vagyok én a saját cégemben. Igen. Nekem nagyon pici cégem van, egy ilyen kis butik ügynökség, és igazából ez most már nekem egy ilyen B-láb. Én megesküdtem magamnak a multis pályafutásom végén, hogy soha többé nem fogok egy lábon állni. Soha többé. És azóta is akárhányszor beszélgetek most cégnél dolgozó, és magukat biztos pozícióban tudó hölgyekkel, mindenkit esdekelve kérek, hogy gondolkodjál B-lábban, mert nincs olyan, hogy biztos pozíció. Sose tudod, hogy mikor leszel egy felesleges sorra a büdzsében. Sajnos muszáj B-lábban, akár B-C-D-lábban is gondolkodni. Legyen a fejünkben, lelkünkben egy olyan terv, amit akár elkezdhetünk egyébként megvalósítani, amíg stabil a pozíciónk, de hogy ne kerüljünk egy vákuumba, ne kerüljünk egy légüres térbe, hogyha esetleg vagy megszűnik a pozíciónk, hanem legyen egy kész tervünk arra, hogy hogyan megyünk tovább. Na, szóval, hogy ugye az én kicsi cégem most így elpöfög, csak így a háttérben, mert nekem a szívem közepe a Női Vezetői Klub, és ma már az időm 90%-át a Női Vezetői Klub viszi el, és ez körülbelül 2 évvel ezelőtt történt, hogy Horváth János, ugye az MVUK-nak a vezérigazgatója, tulajdonosa azt mondta, hogy Andi, csináld úgy, mint a tiéd lenne. Ezt igen, jó hallani. Nagyon jó volt akkor hallani, ez nagyon beletalált a szívem közepébe. Nekem fontos volt a nők és a férfiak összekötése. Amúgy is az a típus vagyok. Egyszer, mikor dolgoztunk a személyes márkaüzenetemen egy executive coach-sal, az lett a márkaüzenetem egyik coach mondata, hogy connecting the dots. Tehát, hogy én mindent mindenkivel összekötök. És amúgy visszagondolva a pályafutásomra tényleg így volt, mert marketingesként is ugye összekötöd a különböző funkciókat a cégen belül, aztán regionális vezetőként is összekötöttem a 19 országot. Előtte Londonban 32 országgal dolgoztam, ott is ugye volt egy ilyen összekötő szerep, de a családban egyébként otthon is én vagyok az összekötő ember. Szóval, hogy nekem a Női Vezetői Klub vált így a szívem közepévé, és tényleg az időm 90%-ában lelkem, szívem, agyam 90%-án azzal dolgozom. A 10% az nyilván egyfajta adminisztráció a cégemen belül, meg hát azért van néhány ügyfél, akit úgy viszünk együtt. Nincsen csapatom, erre megesküdtem magamnak a Covid előtt, hogy minden költséget, minden fix költséget minimumra veszek, és nincsenek alkalmazottaim sem, minden alvállalkozókkal dolgozom, abszolút, viszont mindenki elképesztően profi, akivel együtt dolgozom. Nincsen irodám, ma már nem elvárás az, hogy legyen egy hatalmas irodát fehér bőrbútolokkal, sőt, inkább az elvárás, hogy menj az ügyfélhez, legyél ott vele, szívd azt a levegőt, amit ő szív, ugye a csapatával, a vezetőkkel, beszélgess, érezd az atmoszférát, hogy él, hogy lüktet a cég. Tehát inkább ez van, vagy otthon dolgozom, vagy kávéházról kávéházra, ilyen digitális nomádként. Előadások vannak az MVUK keretében. Ugye ez egy üzleti közösség, tehát ez az alap, hogy itt azért mindenki vagy cégvezető, vagy második számú vezető, hogyha nagyobb cégnél van, nagyobb cégnél dolgozik. Tehát itt azért az alap, a fundamentum, az az üzleti fókusz. És ugye nem is előadások vannak egyébként, hanem pódiumbeszélgetések. Felszoktuk mérni igazából akár egy online, tényleg egy strukturált online kérdőív keretében, hogy mik azok a témák, amikről szeretnének hallani, kik azok az előadók, akiket szeretnének a pódiumon látni,
Mi ugye csináltuk már ezt a piackutatást is, most már ugye ez a második, 2 évvel ezelőtt csináltuk az elsőt, a második az most készült el, ugye, ahogy említettem, és ott is meghatározódnak olyan fókusztémák, olyan irányok, amik alapján aztán a stratégiát, meg a taktikai megvalósítást szépen össze lehet állítani, és ez alapján állítom én össze a tartalomtervet is. Tehát, hogy ugye van minden hónapban, ahogy említetted, minden hónapban van egy nagy esemény, ami úgy indul, hogy van egy pódiumbeszélgetés. És itt aztán jönnek szakértők is, tehát például Füredi Júli is, mint szervezett pszichológus, abszolút volt vendégünk, de volt mondjuk Orvos Tóth Noémi is, mert ugye azért a női közösség nyitottabb erre a gondolkodjunk egy kicsit holisztikusabban megközelítésmódra. És Orvos Tóth Noémivel ugye nyilván az ő témájáról beszélgettünk, a 2 könyvéről, ugye az örökölt sorsról, meg a szabad akaratról, hogy mit hozunk a minket megelőző generációktól az életünkben, mik azok a meghatározó dolgok, de nem tudom, például volt Rudolf Péter, meg Csányi Sándor is, aki pedig ugye egy személyben művész és üzletember, ugye mind a 2, mert ugye Csányi Sándor ugye létrehozta a produkciós irodáját, ugye Hogyan értsük félre a nőket című fantasztikus produkciójára. Hát Rudolf Pétert meg ugye nem kell bemutatni, ő meg a Víg Színháznak az első számú menedzsere, tehát ő is egy üzletember és művész, és ez is érdekelte nagyon a hölgyeket, hogy hogyan működik együtt egy emberben ugye a 2 szféra. Ilyenkor feltesznek, gondolom, kérdéseket. Elsősorban én beszélgetek a pódiumon, de abszolút mindig kinyitom, tehát hogy tudnak ott is kérdezni, sőt szoktam Mentimétert használni, tehát hogy online be tudják írni akár a gondolataikat, vagy egy kérdést teszünk föl, és akkor a szavakat be tudják, ami azzal kapcsolatban fölbugyog ugye bennük, de hogy utána vannak kis kerekasztal beszélgetések, ezt úgy kell elképzelni, hogy a 70-80-100 nő néha, aki ott ugye összegyűlik, vezetőnő a teremben, a bálteremben, Hadisparkban szoktunk egyébként lenni, Sziszi kastély, ugye ez is olyan női vezetői klubos, és 7-8 nő ül ugye egy asztalnál, és minden asztalnál van egy moderátor. És akkor ott elindul a beszélgetés, amikor lejövünk a pódiumról, és nagyon sokan, és nem nagyon sokan, szerintem nagy többsége rákapcsolódik egyébként, hogy milyen üzeneteket visz el, mi az, ami őt megfogta, megragadta, ugye abban, ami elhangzott a pódiumon, és vagy ő miket élt meg azzal kapcsolatban, milyen hasonló történetei vannak. Annyira jó flow szokott lenni az asztaloknál, olyan jó beszélgetések történnek. Most már értem, hogy miért kedvelette ezt annyira. Igen, és akkor ugye úgy indul az egész reggelünk egyébként, hogy ott egy villás reggeli van, még a pódiumbeszélgetés előtt, ott teljesen informálisan lehet, kávészünetben is, és utána van egy svéd asztalos ebéd. Tehát van a formális része, ugye a pódiumbeszélgetés, ott is lehet kérdezni, sőt történeteket is megosztani, néha én be is vonom a hallgatóságot, hogy milyen hasonló történeteitek vannak, és osszátok meg. Ez a formális része, a szemiformális az ugye a kerekasztalos, és akkor a szünetekben, kávészünetekben, ebédnél, reggelinél meg a teljesen informális, és akkor ott megy a autogramkéréstől kezdve az imádatig minden. Tehát, hogy ott főleg, hogyha ilyen híres neves celebritások vannak ott. Jó értelemben vett celebritások velünk, igen. Ez egy egész napos elfoglaltság ilyenkor? Ha valaki reggel korán csatlakozik, tehát jön reggelizni, 8-kor indulunk így a nappal, 9-től van a pódiumbeszélgetés, és az egész napnak fél 1-kor vége van, tehát inkább fél napot mondanék. De hát vannak, ugye vidékről is jönnek, arra nagyon büszkék vagyunk, hogy elképesztő színes a közösség, szektorban, lakhelyben, munkahelyben, vannak szivattyú gyártóforgalmazó, vannak autóforgalmazó cégeink, lemezhajlító, tehát, és női vezetőkkel, tehát hogy élelmiszer, jogász, tehát hogy tényleg nem tudnék talán olyan szektort, egészségügy, olyan szektort említeni, amit nem fed le ma már a közösségünk, és hogy megy folyamatosan a beszélgetés, tehát hogy mindenki kapcsolódik mindenkihez, és olyan szép látni ezt a zsizsgés, nyüzsgés
pesgést ott, ami megtörténik minden egyes alkalommal. Még szoktam azt mondani, hogy ugye 8-tól 9-ig ott gyűlünk, meg megy a regisztráció, meg reggelizünk, hogy én 9 órára köszönöm, meg vagyok az energiaszinttel, mennék is haza, mert hogy összejön az a nő tömeg ott a bálteremben. Mindenki beszélget mindenkivel, mi történt veled azóta, mióta utoljára találkoztunk, jó esetben néhány héttel előtte találkoztak, sőt már egymástól, már tőlünk függetlenül is találkoznak, és tartják sokszor a kapcsolatot, ez szerintem fantasztikus, igazán összetartó közösség épült. Azért az engem nagyon érdekelne, hogy egy lemezhajlító cég vezetője, látom, ez megragadta igen, nem, a kezelőerődet. Tehát, hogy ő hogy tud rendet tartani, mert feltételezem, hogy ott nem fiatal nők hajlítgatják a lemezeket. Igen. Két ilyen hölgy példát ők ugrottak most be a fejemben, mind a ketten az édesapjuktól vették át a céget. Tehát ott van egyfajta ázsiója nyilván a családnak, egy családi cég, és mind a ketten hát az édesapjuk halála után örökölték meg a céget, és becsülettel beleálltak a szerepbe, a vezető szerepbe. Addig nem is dolgoztak a cégben? De én azt gondolom, igen, bár ezt ennyire nem tudom így historikusan, hogy ők mennyire, de szerintem igen, de hogy át kellett venni, és nem is kis cég egyébként egyik sem. Amit én látok, hogy körbeveszik magukat olyan emberekkel, olyan szakmai tudású, erős szakmai tudású emberekkel, akik őket támogatják a vezetői létben, mert itt igazából nem fontos az, hogy nő vagy férfi tényleg, hanem hogy a vezetői létben támogatják őket, és akkor ez így tud működni. Ugye nyilván a családi respekt, nyilván az, hogy azt is ugye tisztelik nyilván az alkalmazottak, hogy ő viszi tovább, belemer állni egy ilyen helyzetben, és hogy körülveszi magát olyan szakértőkkel, akik ezt vinni tudják. Egyébként nagyon érdekes, most ugrott be, hogy az én édesanyám is ilyen helyzetben dolgozott, mert ő meg annó a Medikor művekben vitte a röntgen gépgyártó műhelyt, lakatos műhelyt. Hát az se lehetett egyszerű. Igen, fiatal nőként, és ugye hát akkor még a kemény szocializmus idejében, és hogy ő is nagyon jól, nagyon szépen tudott ebben navigálni, és vinni a műhelyt, és tudomásom szerint nyilván a családi legendáriumból tudom ezt, hogy nagyon szerették őt, és tisztelték őt, és ő is nagyon jól tudta irányítani, vinni a termelést. Hát azért az a korszak volt, tudod, a stahanovista korszak, tehát azért nem volt egyszerű a nőknek. Melyik korszak? Igen, de mostan is nagyon. Igen, meg hát az én édesanyám amúgy is egy elképesztően maximalista valaki, úgyhogy volt honnan táplálkozni ebben a tekintetben, de hogy ő is ilyen helyzetben volt. Ez most ugrott be, majd meg is beszélem a két hölgyel, akit említettem az előbb. Ugye említetted, hogy szakértők, nők és szakértők. Többet kell nekik azért tenni, hogy elfogadják, vagy ez most már egy olyan világ, amikor ezzel nem kell foglalkozni, pontosan ugyanannyit kell tenni érte, mint a férfiaknak? Nem, abszolút. Most az jött ki a kutatásunkból is, hogy ugye mondtam, hogy férfiak, nők is válaszoltak, hogy a mai napig többet kell tenni azért, hogy elismerjenek minket. Egyáltalán igen, tehát az elismerésért, és hogy előléptessenek minket azért is. Többet kell egy nőnek dolgozni. Állításokat tettünk föl az online kérdőívben, és arra érkeztek számok. Ugye kettő dologra kérdeztünk rá, az egyik, hogy a szakmai előmenetelért többet kellett tenni a nőknek, a másik pedig az volt, hogy az elismerésért többet kell bizonyítani a nőknek, és az első esetben a nők 66%-a értette ezzel az állítással egyet, szenior vezető nők, tehát hogy azért 49 év volt az átlagkor a válaszadókban. Az elismerésnél a 77%-a értett a nőknek ezzel egyet, hogy többet kell tennünk, de a férfiaknál is ilyen 50% körül volt az egyetértők aránya, tehát hogy ott is azért
ezt a férfi oldal is érzi és látja a hétköznapokban. Ebből a piackutatásból az kiderül, hogy a család és a munka kapcsolatáról hogy vallanak? Vagy egyáltalán Abszolút. Mi a vélemény? Igen, erre is rákérdeztünk, hogy ha pontosan vissza tudom idézni az állítást, úgy hangzott, hogy még mindig a nőkre hárul a családi teendők nagy része. Ez kortól függetlenül egyébként? Mert én a fiataloknál más látok. Hát ugye mi most a szeniorabb korosztályt kérdeztük le. Ugye itt ugyanaz volt a kritérium, mint az MBUK közösségében is, hogy minimum 100 millió forint éves árbevételű cég vezetője legyen, első vagy második számú vezetője legyen az, aki válaszol. Így céloztuk meg a lekérdezett közönséget. Megkérdeztük ugyanezt 2 évvel ezelőtt is, és van egy 2-3% javulás, de 73%-ban értettek egyet a nők is, férfiak is, azt hiszem 68, tehát itt nagyon pici eltérés volt a nők és a férfiak egyetértő nők és férfiak aránya között. Van egy 2-3%-os javulás a 2 évvel ezelőtti eredményhez képest. És igazából, ha nem lehetünk mohók, tehát, hogy ezt Jánossal beszélgettünk erről, és mondta, hogy figyelj, Andi, ha 2 évente van 2-3% javulás, mi hosszú távon gondolkodunk, azért az akkor idővel eléri azt, ami valójában az ideális állapot. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy 5-10 év múlva vajon mit fog kihozni ez a kutatás? És ami még itt ugye fontos kérdés, az a fizetések közötti különbség, ez gondolom igen, nem ez lett volna a következő kérdésem, hogy ez mennyire. Fejedbe látok, látod? Abszolút. Mert tudom, hogy akár divatosnak is nevezhetjük ezt a kérdést, akiket mi megkérdeztünk egyébként készülve erre a beszélgetésre, ők azt mondták, egy részük azt mondta, kb. Olyan 30%, hogy ez nem így van, mindenki annyit kap, amennyit ér. Viszont a többiek azt mondták, hogy hát tapasztalatból tudják, hogy bizony ez az igazság, hogy a nők kevesebbet kapnak, ugyanabban a beosztásban. Igen. Konkrét történetem is vannak erre. Például egy újságíró hölgy mesélte egyszer, hogy ott konkrétan ki is mondják a szerkesztőségben, hogy ugyanazért a cikkért a férfi kap 10 forintot, te csak 8-at kapsz, azért, mert nő vagy. És ezt így megmondták neki az arcába. Tehát, hogy, és ez 21. század Magyarország, tehát ez így mostanában. Ja, ez mostani történet. Ez így abszolút mostani. Igen. Ezt így ugye hozzám hatványozottabban érkeznek ezek a történetek, mert tudják, hogy mit csinálok, meg hogy ez nekem a szívügyem, de hogy nem csak ebből a szektorból, hanem egyéb más szektorból is nem egy, nem 2 ilyen történetet, és bizony komoly, néha 20-30%-os eltérésekről hallunk történeteket. És hát ugye van ez az Eurostat számunk, ez a 17,3%-os bérkülönbség, ugye egy ugyanolyan pozícióban, ugyanolyan tapasztalati tudásháttérrel dolgozó nő és férfi fizetése között, és azért, ha ezt leosztod a 12 hónapra, akkor ez azt jelenti, hogy tehát ez egy nő, meg egy férfi ugyanolyan pozícióban, tapasztalati háttérrel, a nő november-decemberben ingyen dolgozik a férfihez képest, ugye? Tehát ez a 17,3%, ez pont ezt jelenti. Egészen elképesztő, de mi is megkérdeztük egyébként itt a kutatásban, hogy van-e bérkülönbség azonos pozíció. Tehát ugye ezt nagyon szépen definiáltuk, azonos pozíció, azonos tapasztalati háttér, azonos tudás, és a férfiak 43%-a egyetértett ezzel, tehát ugye ott is közel 50%, a hölgyeknek pedig a 63%-a. Tehát, hogy itt azért, és ugye szenior vezetők, ismétlem, 15 év szakmai tapasztalat, vagy vezetői tapasztalattal, 49 év volt az átlagkor. Tehát ők azért sokat megélt, sokat teljesített, sokat elért vezetők már, és ők is ezt jelezték vissza. Még így a számot igazolva, ezt a 17,3-es Eurostat számot. De nagyon sok női vezetővel találkozol. Igen. Vannak-e olyanok, akik egy bizonyos idő után azt mondják, hogy na most akkor ebből elég, amit eddig csináltunk, és valami egészen mást akarok, merőben más, mint amit eddig csináltak? Abszolút. Egyébként ez egy trend, és nem csak a nőknél. Volt szerencsém női vezetői kurzusokat is tartani, online is, meg személyesen is, és ott beszélünk a Maslow piramisról.
És a Maslow piramisnak a csúcsa, amit ugye általában tanulunk egyébként közgazdászként, vagy nem tudom, gondolom a többi egyetemen, főiskolán is valamelyest ezt tanítják, az ugye az önmegvalósítás. És hogyha most már így utána olvasod ennek, több helyen megtalálod, hogy Maslow még egy kis visszafelé nyíló piramist hozzátett, az önmeghaladást, az önmegvalósítás fölé. És ez a trend, ez tipikusan ezt mutatja, hogy ez mennyire válik manapság valósággá, hogy elképesztő sokat elért multinacionális vezetők, vagy egy cégvezető, aki azt mondja, hogy ő megvalósította most már önmagát, ő elérte az összes célját, amit önmagának kitűzött, elmegy Tihanyba levendulát tenyészteni, vagy nem tudom. Csak termeszteni. Vagy termeszteni, bocsánat, igen, mert a következő az lett volna, hogy tehenet tenyészteni, nem tudom, a világ vége után kettővel, és ez teljesen rendben van. És ugye ezt mondjuk, hogy ez az önmeghaladás már, mert ez valami egészen más, mint amit ő valaha is megálmodott magának, azt köszöni szépen megvalósította, és akkor elindul egy teljesen más úton. Az is egyfajta karrier. Meg annyi sok érdekes szakma van. Igen. Itt ennél az asztalnál már olyan sok ilyen hasonló típusú beszélgetés volt már, és nagyon sokszor megállapítottuk, hogy annyi sok jó szakma volt. Igen. Miért ne próbáljuk ki? Így van. Igen. Az én szakmám ugye a marketing meg a kommunikáció. Nekem az a szerencsém, hogy ebben a szakmában annyi minden felé kell irányulni a figyelmednek, annyi mindent kell tudni. Tehát, hogyha konkrétan én, ha itt most egy friss dolgot kell említeni, nekem a TikTokot meg kell tanulnom, ugye, mert szakmába vág. És hát el is kezdtem ezt a saját gyermekemtől egyébként tanulni, mert hát ő ugye TikTok meg Insta felhasználó, inkább Insta egyébként, és teljesen ráfügtem. Tehát, hogy így le kellett jönnöm a TikTokról szó szerint. Hevesen bólogatok, igen. Igen, mert hogy egy olyan, annyira jól fölépítik a mögötte levő algoritmust, a mesterséges intelligencia olyan szinten rá tud cuppanni az én igényeimre, hogy pillanatok alatt testre szabja a hírfolyamot, és azokat dobálja föl, ami engem érdekel. Jönnek a történetek arról, hogy egyes iparágakat hogyan alakít át a mesterséges intelligencia. A fordítóknál például valahogy úgy hangzott a sztori, hogy ugye egyre főleg az angol fordítást nem kapnak már fordítani, csak lektorálni szöveget, ami ugye a karakterdíjban nyilván a töredéke a fordítási díjnak, tehát náluk is elképesztően átstruktúrálja az üzleti modellt a mesterséges intelligencia. Nálatok a női vezetői klubban gondolom, hogy volt erről szó már. Persze, igen. És mi a visszajelzés? Ők ezt jónak találják, vagy pedig félnek tőle? Abszolút működik az ismeretlentől való félelem. Egyébként még bennem is. Akármennyire is próbálom magam beleolvasni a témában, meg hallok rengeteg történetet. Én azt gondolom, hogy működik ez az ismeretlentől való félelem. Azért a női vezetői klubban, meg az MVUK-ban általában azt kell, hogy mondjam, hogy a progresszívabban gondolkodó, a világra nyitottabb, elmélyű vezetők vannak ott, tehát hogy ott azért inkább az motivál mindenkit, hogy értsük meg, hogyan tudjuk jól használni, hogyan tudunk fejlődni a mesterséges intelligencia használatával, de forró téma, tehát ezt érezzük, ezért járjuk körbe több szakértővel, több vezetővel, több esettanulmányt behozva, egészen praktikum szintig, de nyilván az elméleti hátteret is megértve. De egyébként ezt is megkérdeztük, képzeld el a kutatásunkban. Az egyik kérdés az volt, hogy vajon stratégiai fókuszában áll-e a hölgyvezetőnek az, hogy digitalizálja a cége működését, és mindössze 5,3% válaszolt azt, hogy nem, egyáltalán nem, tehát ő teljesen kizárta ezt a működésből, és 84,1%, tehát 84%, hogy teljes mértékben igaz. Tehát, hogy ennyire a nők fejében, tehát a cégvezető nők fejében ott van ez, hogy igenis digitalizálni kell, és így lehet előre haladni, meg fejlődni, mert ugye van ez a mondás, hogy aki kimarad, az lemarad. És a másik ilyen kérdésünk az pedig az volt, hogy a mesterséges intelligencia átalakítja-e a cég operatív, tehát a napi működését, és
46%-uk mondta, hogy teljes mértékben igaz. 46%, tehát közel a felük azt mondta, hogy teljes mértékben igaz, és azért van egy 30%-os egyáltalán nem igazunk. Ott valószínűleg most indul el a gondolkodás ebbe az irányba. A kvótákkal kapcsolatban kérdeztetek-e bármit a közreműködőktől? Abszolút kérdeztünk, és elképesztően érdekes válaszok érkeztek. Egyrészt volt egy 55%-os átlag számunk arra, hogy azzal egyetértettek, hogy ha azok a cégek profitábilisabban működnek, ahol vegyes vezetés van, tehát hogy kellenek nők, több nő kell a vezetésbe, és hogy ennek komoly és konkrét gazdasági haszna van, hogyha vegyes vezetése van egy cégnek. Igen ám, de nem kvótákkal akarják ezt elérni, tehát ez egyértelműen kijött, hogy nem kedvelik a kvótákat, nem értenek azzal együtt, hogy kvóták mentén kell ezt megvalósítani, és úgy tettük fel ezt a kérdést, hogy én mellette, ugye KPMG-s múltamat hozva, a KPMG-nek van a Global Female Leaders Outlook, és onnan hoztunk egy kérdést, ők is föltették ezt, és nagyon érdekes válasz kerekedett ott ki. Globális top cégek női vezetői válaszoltak, és ott is 3,5% mondta azt, hogy kellenek a kvóták, tehát ott sincs egyetértés. Tehát valahogy a kvóták talán azért, mert hogy ilyen ostorral próbál. Mert ugye, kötelező. Mert kötelező, igen, hogy ne tegyenek semmit sem kötelezővé. Viszont az jött ki, hogy a közösségek ereje elképesztően fontos, az edukáció, a közösségek ereje tudja ezt a változást előidézni, vagy felgyorsítani. És ugye itt van egy Antonio Guterres ENSZ főtitkár által bedobott, érdekes tavasszal bedobott, köztudatba bedobott számunk, ez a 300 év kell ahhoz, hogy a munkapiaci esélyegyenlőség megvalósuljon, ez egy globális ő kutatásuk alapján bedobott szám, és hát azt reméljük, hogy a mi munkánk is itt a Női Vezetői Klubban, főleg így alátámasztva egy ilyen kutatással, talán felgyorsítja ezt a fejlődést, és hát a vélemények alapján is, és ez alátámasztódott abszolút, hogy a közösségek ereje, az edukáció az nagyon sokat tud segíteni a folyamat felgyorsításán. Én további sok sikert kívánok neked, többek között az MVUK Női Vezetői Klubjának az élén. De mit kívánsz magadnak a következő évre? Egyrészt, mint édesanyja, nekem a legfontosabb az, hogy az én fiam jól érezze magát a bőrében, és boldog ember legyen. Úgyhogy az első kívánságom nekem mindig ez, hogy ő boldog legyen, akkor nagyjából én is jól vagyok. Köszönöm szépen. Hát aztán a második nyilván ez, hogy a Női Vezetői Klub éljen, virágozzon, pezegjen, fejlődjön, zsizsegjenek a hölgyek, jöjjenek, és aknázzák ki azt a potenciált, ami ebben a klubban rejlik, meg az egymás közti kapcsolódásban rejlik, és hogy támogassuk egymást. Egyébként ez lett a mottónk is, hogy emeljük egymást. Mert hogy ez egy olyan szép gondolat, hogy úgy kapcsolódjunk össze, hogy win-win helyzetek generálódjanak, és emeljük egymást. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm.